Ez a Nyíregyházi Törvényszék gazdasági hivatala, cégbírósága és a Nyíregyházi Közigazgatási és Munkaügyi Bíróság közös épülete, amelynek 700 négyzetméteres pinceszintje teljesen megújult. Itt a modern, gördülőpolcos rendszeren több mint 3100 folyóméter iratot tudnak elhelyezni, valamint azokat szakszerűen mozgatni, többek között ezzel az új iratlifttel. A beruházás több mint 125 millió forintba került, azonban az épület fejlesztése nem áll meg. Folyamatban van előkészítés alatt közbeszerzési eljárással további munkálat a Toldi utcán. Tetőszigetelést valósítunk meg energiatakarékossági program keretében. A fűtésrendszer korszerűsítése történik meg, nyilászáró csere, illetőleg külső hőszigetelés. Ez az, ami még körülbelül erre az épületre egy körülbelül 100 millió forintos további ráfordítást jelent. Az elnök hozzátette, a pinceszinti, illetve a további felújításokat a törvényszék az Országos Bírósági Hivatal anyagi támogatásával valósította és valósítja majd meg. Költségvetési törvényben rögzítve 8,5 milliárd forint áll rendelkezésre bírósági épületek építési beruházásaira. Ez egy költségvetési évre vonatkozó összeg, és ezen belül viszont az építési beruházások azok naptári éveket követően áthúzódóak, tehát adott esetben több, összességben 3 évről beszélünk, és ez egy adott évre vonatkozó összeg. A tervek szerint idén több Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei járásbíróságon is elkezdődnek felújítási munkálatok. A fehérgyarmati központban többek között festés-mázolási munkákat végeztetnek majd. A Mátészalkai járásbíróságon a nyílászárókat cserélik, valamint bűnjelraktári kapacitás bővítés is várható. A Vásárosnaményi épületnél pedig többek között a tetőt újítják majd fel.